Sziasztok, itt Pizzapapa, és itt ül mellettem Kodi. Sziasztok! Na, tehát arra gondoltunk, hogy egy kicsit színesebbé tesszük számotokra, illetve hát számunkra is a blogot, és bevezetünk egy kis rádiót, vagy hát egy ilyen podcast adást inkább. És hát ugye ide szeretnénk meghívni különböző vendégeket. Alapból mi leszünk ketten Kodival, aztán valószínűleg lesz még egy pár adásban Goldenhurst Chris is, és hát ugye a blog.hu közösségből szeretnénk majd különböző bloggereket meghívni és velük beszélgetni. És hát így a témáinkat majd főleg az fogja befolyásolni, mert a témáinkat, amiket megvitatunk, azokat főleg az fogja befolyásolni, hogy milyen vendéget hívunk meg. Majd szeretnénk úgy megcsinálni, hogy mindenki hoz egy-egy témát, és akkor azokat megvitatjuk, de természetesen a beszélgetés az kötetlen lesz, tehát lehetnek kisebb-nagyobb kitérők. Igen, és hát ugye szeretnénk minél több vendéget meghívni a különböző adásokra majd. Hát próbálkozunk majd kezdőbbekkel is, akiket meghívhatunk, illetve esetleg akik már úgymond rutinosabbak, olyanokat is szeretnénk vendégül meghívni a műsorunkba. És egyébként ezeket az adásokat maximum 30 percesre tervezzük, ha ki tudjuk húzni úgy az időt. De ez nem lesz kőbevésve, tehát ha olyan jó témák és beszélgető partnerek akadnak, akkor nyilván tovább visszük ugye a beszélgetést, de legalább szeretnénk, ha 30 perces lenne. Ez lenne tehát a rádiónknak a fő témája, és ezen kívül még ugye 2 vagy 3 hetente próbáljuk ezeket megjeleníteni, és ilyenkor szeretnénk beszámolni arról is, hogy mi várható a blogon, tehát milyen videókat, esetleg milyen cikkeket rakunk ki, amiket már beterveztünk előre. Hú, hát így azt hiszem, te mindent elmondtál most már, úgyhogy csak annyit tudok mondani, hogy várjátok a rádiót. Szerintem, ha minden igaz, egy hét múlva már össze tudunk hozni egy adást, hát attól függ, hogy majd hogy sikerül lebeszélni az első beszélgető partnereinkkel. Tehát a Barlang Rádió hamarosan jelentkezik. Sziasztok! Sziasztok!